Bizonyára elcsodálkoznának, milyen komoly fejlődésen ment át a falu. Hát még ha azt is tudnák, hogy mekkora pusztítást végzett az 1985-ös földrengés, még nagyobb elismeréssel szólnának a jelen eredményeiről. Mielőtt megismerkednénk napjaink sikereivel, gondjaival és a további tervekkel, hallgassuk a múlt kutatóját, aki az előbbi néhány szónál többet is elárul Berhida múltjából. Az első említése a településnek az 1082-es oklevél, ami feltehetően a 14. század közepén készült, hamisítvány, de mindenféleképpen ez a 11. századi a legelső említése. A későbbiekben? A későbbiekben az adatok a 14. században sokasodnak meg. A falu, Berhida, illetve a szomszéd Peremarton, valamint Kiskovácsi ekkor az 1300-as évek közepén vannak először egymás után említve. Hogyha az időben megyünk előrefelé, milyen jeles események történtek itt? Hát annyit tudni érdemes, hogy Berhida is, és a ma falurész Peremarton is a középkorban az oppidum nevet viselte, tehát mezővárosi rangú települések voltak, és ennek tudható be például, hogy az 1526-os év a Mohácsi csata után 1532-ben itt rendezték meg az úgynevezett országos gyűlést, tehát nem országgyűlést, a két király közti, Szapolyai János és Ferdinánd közti ellentéteket elsimítandó, itt gyűltek össze Magyarország nemesei, és próbáltak választ találni a török elleni védekezésre. Egyébként az országban itt élt törökök, aztán később Habsburgok jelenléte az meghatározó volt-e Berhida életében? Hát a törökök jelenléte a 16. század és 17. században alapvetően meghatározta a település életét, hiszen a jelzett időszakban többször elpusztult a település. Például a 16. század végén először a későbbi időszakban 1590-es években csak fél portáját írták össze, és ugyanez vonatkozik a település mai részeire, az egykori önálló falu Kiskovácsira és Peremartonra is. A 17. század végén, amikor a berhidai nemesek kompossessorátus, tehát nemesi közbirtokosságot hoztak létre, ekkor rendeződtek a falunak a települési viszonyai, és vált Berhida ismét önálló községgé. A 18. században, az urbáriumok századában Peremarton, mint a káptalan birtoka, Berhida pedig a veszprémi püspök birtokaként szerepel. A 18-19. században egyébként egyre inkább és csak mezőgazdasági településként szerepel. A 19. században kezdődik az az időszak, ami a település hanyatlását jelenti. Ez a népességszám csökkenésében is meglátható. A 19. század közepétől 1910-ig közel egyharmadával csökken Berhida népessége, és Kiskovácsi, valamint Peremarton népessége is. Gyakorlatilag 1910 az, amikor a népesség létszám gyarapodni kezd a három településen. A település életének egyik meghatározó dátuma volt 1923, mert hogy akkor az eredetileg mezőgazdasági település Peremarton, Berhida és Kiskovácsi, mint önálló községek területén, ebből Peremarton területén létrejött a peremartoni ipari robbanóanyaggyár, és az jelentős munkalehetőséget biztosított a falu és a távolabbi körzet lakóinak is. A második világháború vajon mennyire befolyásolta az itt élők életét? Hát 1945 márciusában itt 2 hétig hullámzott a front, Székesfehérvár és Veszprém elfoglalása között 2 hét telt el, és gyakorlatilag Berhida harctéri terület volt. Egyébként a második világháborús veszteség is mutatja, közel 180 főt jelent a falu életében. 1945 után olyan 3-3,5 ezeren éltek a település területén. Berhida nem kimondottan idegenforgalmának köszönheti eddigi sikereit.
Túl sok nevezetességgel nem dicsekedhet a település, de azért van olyan látnivalója, melyre méltán büszke minden berhidai, és amelyet bármely falu, sőt a városok is szívesen magukénak vallanának, ez pedig a katolikus erődtemplom. A 13.-14. század fordulóján épült, az 1331-32-es pápai tizedjegyzékben ugyan még nem szerepel, de 1352-ben említik először Szent Péter tiszteletére szentelt egyházát és Péter nevű papját. Ezt mai nap használja valaki? Évente egyszer használjuk a szeptemberi Mária napot követő vasárnap Szentkereszt felmagasztalásának ünnepén, mivel a középkori titulus a Szent Péter a 17.-18. századra megszűnt, kihullott az emlékezetből. A 18. században, amikor a katolikusok visszakapták, akkor Szent Péter tiszteletére szentelték újjá. Ilyenfajta építészeti megoldásokkal épült templom létezik még valahol Európában? Hát elsősorban, ami a tetőtér megoldását illeti, csak nyugat-európai példát tudok mondani. A franciaországi Loire menti cisztercita kolostorokban van ilyen szerkezetű tető, tehát amiben semmiféle fa nincs, tisztán kőből épült. Az oltár természetesen későbbi, mint a templom gótikus része. A 18. században 1749-be került ide, amikor is a katolikusok tulajdonába került vissza, és ekkor egy veszprémi műhely által készített oltár, a jelenlegi került ide, barokkoltár, népies barokkoltár. Itt a hajónak a bal oldalán látható egy eredeti 13. század végi, 14. század elejé freskó, közepébe a szentelési kereszttel. A szentelési keresztet általában a templom védőszentjének a tiszteletére, tehát egy darabot szoktak általában. A nagyobb templomokban szokás Péter és Pál apostolok tiszteletére, illetve a 4 evangélista tiszteletére. Itt a freskó megmaradt, de csak az egyik oldalon, tehát a Szent Péter tiszteletére szentelt titulus megvan. A másik oldalon megkutatták a művészet történészek, az viszont valószínűleg, ha volt, akkor a 16. századi protestáns kéz miatt vagy lekaparták, vagy pedig átfestették, ez nem került elő. Vajon a nagy földrengésben az épület sérült-e? Sérült, de 1985 után megállapították, hogy ez a templom volt a falu legkevésbé sérült épülete.